me on Facebook, and now you're going to die. Hello mindenkinek! A nevem Leslie, és a 11. B jelöltje vagyok. Először is szólnák néhány szót magamról, de itt nem arról szeretnék beszélni, hogy milyen jóképű, sármos és vicces humoros egyenesen vagyok, hanem arról szeretnék inkább beszélni, hogy lehetnék szerény. De a szerénység, a középszerűség gyávasága. De ez mégsem egy átlagos nap számotokra, de is találkozhatok velem az élő legendává vált maffia vezérrel. De egy társat kérnék. Nem kell. Inkább elmesélem nektek, hogy hogyan is kerültem ide, hogyan jutottam fel a csúcsra. Itt mindenképpen jó anyámmal kell kezdenem, aki egy ideig felhagyott a műkincsek gyűjtésével, elemzésével, megállapítással, mindennel, és elindult felkeresni engem. Ha ezt nem tette volna, ma lehet, hogy egy északi sarki McDonald's-ban takarítanék WC-t. De szerencsére anyagi gondjaink sosem adódtak, mert eladtunk egy Willendorfi Vénuszt vagy egy Mona Lisát, és rögtön jobban állt a kassa. De persze előtte a Made in China felirat azt lekapartuk a hátuljáról. Például megtanított elég sok dologra, például, hogyha ellopnak tőlem valamit, azt magam szerezzem vissza és ne bízzam másra. Nem tette ezt másként most sem, ugyanis a vonakatát visszaszereztük, de ez nem sikerülhetett volna a 11. B nélkül, a bandát nélkül. Én nem kértem volna tapsot, na mindegy. Ha ti is szeretnétek kivenni részleteket a buliból, és csatlakozni a bandához, nem kell más tenni, csak egy X-et a 11. B mellé tenni. Ide most már tapsol. A programok ismertetése előtt még annyit, hogy megkérdezték tőlem, hogy ki a példaképen. Akárhogy gondolkodtam, csak az jutott eszembe, hogy én. Én vagyok az ideális jelölt, ugyanis tudok szépen mosolyogni, és szerénységem is határtalan. Én vagyok az ideális jelölt, ugyanis tudok szépen szóval, hogy mindenki megértse, én egy jelölt terminátor vagyok. Egy olyan diák, aki mégsem...
Minden szabályt megszeg, és közben az összeset betartja. Tapsatok már még lapot. És hogy miért volt életem a jelölt? A válasz egyszerű. Szeretem az iskolámat. És a meleg szendvicset. Ha megválasztatok, lehetőségem adódik, hogy minden szünetben a tanárival egyem a kedvenc olvadt sajtos meleg szendvicsemet sonkával. Ám tudom, néhányatok szemében már a kétségbeesés és a kétségcsipái gyülekeznek, hogy van-e jobb ember erre a pozícióra. Hát ezt a vitát elég hamar le tudnám zárni azzal, hogy nincs! De osztálytársaim javaslatára nem ezt teszem, inkább felhívnám a figyelmet arra, hogy mit is ígértem. Megígérjük, hogy a sportudvart lefestjük fehérre. Mármint nem az egészet, csak a vonalakat, úgy, ahogy azt szokták. Hogy Bagyalné tanárnő is örüljön, a virágok öntözését örökre átvállaljuk a takarítóktól egy hétig. Az iskolai patikokat levesszük, és helyére SP-ről és fluorról teszünk ki képeket, vagy valami férfiról. A jelzőcsengőt lecseréljük a nyánket zenéjére, a kicsengő helyett pedig a nosza fog szólni. A becsengőknek sem le kell. Minden reggel a kis busz gyorsbüféként fog szolgálni az iskola előtt, úgy, mint ma, a feledékeim társaim és mindenki örömére, aki otthagyta a szendvicsét. Olyan díszfikuszokat, amiket még is tudok mondani, de azt tudom, hogy a plafonról fognak lefele lógni és virágozni. Megígérem, hogy sok óráról fogok lógni. Ki fog sokat lógni? Te, Bárdos? Te? Vagy te?